Lelő egy ember, szedi a bombát, mutogatja a kését, és akkor yeah, look at that knife, guys, és akkor mindenki pap, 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 can I get this? Én megmondom, rászarhatok. Egy ilyen, M9 Bayonet Blue Steel. Meg B. Faszom, várjál. Minden második körünk arról szól, hogy menjünk, hegeljünk le valamit, vagy midet, vagy banán. Engem lő el először. Nem hiszem el.